Na. Hát, Hogwarts Legacy, úgy tűnik, hogy megjelent a játék. Engem annyira nem érdekelt egyébként, de elég jó kritikákat kapott a játék, úgyhogy úgy gondoltam, hogy miért ne próbálnám ki én is. Aztán legfeljebb nem fog tetszeni majd, vagy nem tudom. De... Accessibility option. Jaj, ez nem kell. Camera shake. Jó, úgyhogy megnézzük, hogy toggle mode. Enable to this to change spell aiming from hold to a toggle. Nem tudom. Ezeket majd igazából szerintem akkor lenne jobb eldugni, hogyha már tudom, hogy pontosan hogy fog kinézni az egész. Minimap text size, az jó. High contrast text. Ez nem kell. Hát nem tudom, szerintem egyelőre így jó. Ez micsoda? Jaj, aha. Hát szerintem arra megyünk, hogy 60 FPS legyen, ugye? Az a high frame rate mode. Aha. Ó, még ezt is meg kell csinálni. Ó, a franc akarja ezt a szart beaktiválni. Na, egy kávé mellett kipróbáljuk a játékot, aztán megnézzük, hogy milyen. Felvettek minket a suliba, igen. Szeptember 1-én kezdődik a suli. Aha. Összeszedték a cuccainkat, és azt már elvitték a kastélyba. Jó, hát nem csak Professzor Weasley. És... Wow. Karakterkreálás. De jól néznek ki amúgy az arcok. Ez micsoda? Jaj, lehet én arcot. Én ezzel sokat nem akarok baromkodni amúgy. Több karakterem is lehet? Nincs kedvem ezzel most nagyon beszakodnom. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. Jó. It was wonderful. I believe a few cobwebs and some dust. That was quite something. Jó. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Hárdan nyomjuk, hárdan nyomjuk. Úristen, jaj, de utána amikor elsőleges meg másodlagos nevet kell adni. Witch. Jaj. Mi legyen a családnevünk, bakker? Várjál, hogy van? First name. És tényleg várjál, nem, jól írom, nem? Nem, akkor first name az ez. Aj, baszki, családnév, mi legyen? Mit tudom, én írok valami hülyeséget, amelyen először eszembe jut. Annyira utána azt hogy ilyen szinte ki kell találni a neveket. Csak a játékot akarom megnézni, hogy milyen lett. It appears we are almost ready to depart. A játék szép It's a pity we egyébként. didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well,
I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me all the time. De jól nézett ki. Szia, Niki! Csős. Mi a helyzet? Jó reggelt. George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Eleazar. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Igen, nagyon jókat mondanak róla is. Gyönyörűek a arcanimációk és a... A játék gyönyörű. Nézd már! Nincsenek lovak. Jó ég. Hoppá! Ez kicsoda? Új, de para volt, ahogy kifordult bakker. Az Open World részére nagyon kíváncsi vagyok, basszus. Avalanche. Tegnap kiértek a kritikák, és annyira söprők voltak bakker, hogy nem mondom, hogy szerintem pedig én úgy voltam, hogy a játékot kezdtek. Én csak azt mondtam. Tökre azt mondtam nektek, hogy azt gondoltam, hogy ez a játék ez valamiért nekem nagyon rossz érzésem volt. Erre kapcsolatban felejtett, természetesen nem akartam, hogy itt jön a játék. Glad I caught you before you left for Scotland. Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years. Now, Egy kicsit feljebb lettem most. Egyébként halkan is beszélnek. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Jók a párbeszédek. Jó, mondjuk még nem sok volt, de... Oh, newspaper man, goblin. Goblin lázadások vannak. Renrock. Renrock lenne ezeknek a lázadásnak a vezetője. Ott egy sárkány volt? Tuti nem sárkány. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. A neje jelentette a lázadásokat hónapokkal ezelőtt. Írt nekünk Renrockról, mielőtt meghalt a felesége. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. Mielőtt válaszoltott volna a levélre, ezt kapta. But with no correspondence, I can only assume that she had to get rid of it quickly to keep it safe. Presumably from Ranrock. Igen, Ranrock elől lopta el azt a cuccot, de nem tudják kinyitni, nem tudják mi van benne, és valamiért a felesége ezt megmenekítette. Goblin vasból van, vagy ilyen goblin izéből. Vajon az a játéknak az ikonja? A csávó lát valami... Azt a csávó kezében neki nyílt. Anyád! Takarodj! Mi kezdése?
Vannak is már a szárnyasok. Már úgy kezdődik, hogy félni. Szóval ezek most a goblinok lennének itt a főgonoszok? Varázserőd van húzva. Az igen. Hogy kiharapta a geci a csávót a hátsó ülésről? Te jó ég! Ja, már van életerőtség. Ez meg HP poti. Úristen, ez a játék annyira igényesnek tűnik elsőre. Tényleg tartani fogja ezt a szintet, nagyon durva lesz. What happened? Poor George. Nagyon szép, gyönyörűek. Színész. Hány ilyen játék van, Professor? ami próbál sztorit mesélni, és nem megy neki az acting, de ez rendesen... But that key you discovered was clearly a port key. Port key? Port key. Zsupszkulcs volt a... Aha, zsupszkulcs volt a... Az a kulcs. Majd ez a hülye hangzik. Kulcs? Egy zsupszkulcs. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. Nagyon szép a játék. Nagyon-nagyon szép. Ez benne van egyébként izébe? Game Pass-ba? Fogod nyomni? Milyen varázs. Most ki fog nyílni? Oh, te jó Isten! Te gyönyörű. How far did that port key take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. So, those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely. Let's see if we can find a path, however faded it may be. PS5-ös lennél, mondanám, hogy megosztom veled a fiókom. Én vagyok maga a két lábból járó Game Pass. Nagyon szép ez a hely. Nagyon szép a játék. Uramisten. Where do you suppose your wife got the port key that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Jaj, ez nagyon jó lesz. A powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Ezért én ezt nagyon várom. Az mikor jelenik meg? Ez hónap vége, nem? Nincsen valami karaktermenü, azt kerestem, de... Szia, Roland! Mi a helyzet? Március 24-től? Mondjuk majd megnézem. Olyan álmos vagyok még, olyan rossz, hogy csak kedvem. Mi a helyzet? Mi a helyzet, Roli? But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Isten, nagyon durván néz ki a játék. It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment.
Someone wanted to Törizel? block this No, path. kitartás. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Na most végre varázsolok. Per 2. De jó. Egyébként talán ez az a játék, ahol kifejezetten jó lesz az, hogy a műszakid? Aha. Szerintem ez lesz az a játék, ahol kifejezetten jó pofa lesz az, hogy tudjátok, a PS5-ön olyan kontroller van, tudjátok, hogy így a ravaszok visszarúgnak, hogy így a varázslás, azt szerintem tök érdekes lesz. Mi van? Most harcolni kell majd? Was a bit rougher than I'd expected. Várj, ezeket el lehet pusztítani? Akkor ezeket szétlőjük. Jó van, man! Az nem érdekel, hagyjanak. Thank you, sir. Tök jó a hang. Ó, meg rád is van. Neked nagyon megy ez a Nier. Ezekben semmi nincs, hiába lövöm szét. Azt hittem, hogy valami pénzt ad majd, vagy valami, de... Jól néz ki, bakker, hogy a fát fújja a szél. Steady yourself. Reparo! Ezt láttam, hogy sokat Genshin ezzel. Összelakta a Lego hidat. Nem olyan volt, tudjátok, mint amikor a Lego játékban gyorsan összepakoltuk mindent. Almost there. Bízható ez a játék amúgy most így hirtelen. Mennyire nem bíztam benne. Why would someone do this here? I suspect they valued their privacy. Portkey led us here for a reason. Na, annyira várom a izét amúgy megjelenjen, vagy legyen róla bármi. Új déten akartam mondani. Blasphemous 2. Szóval most van minimapünk, de jó. Na, mi van itt? Ezek valami varázslók, valami... Ja, de le van törve a fele. Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Erre kell menni? Ja, látom. Megmondom őszintén, én nem vagyok döbbenve, hogy végre csináltak egy normális Harry Potter világában játszódó játékot. De menő volt! Láttatok, milyen izéket csinált, geci? És kíváncsiak, hogyha beállok nagyon középre. Enchanted crystallized stone again. What could it be blocking? Ja, de lehet így is tartani. De érdekes. What's this? És most a professzor nincs itt. Wow! És ez ugyanaz a jelzés. De jól néz ki a játék. Úgy tök jól építkezik a rejtély, mármint hogy így kíváncsi leszek, hogy a sztorit. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. Nem is látja a professzor a szobát. Like the glow on the portkey container. A professzor nem is látja a izét a... What in Merlin's name? Vég the Goblin. Godric's heart. Where are we? Átkerültünk! I don't believe it. Te jó Isten! Nagyon durva.
Ott jött azt a goblin! Hello? Egy bankár. Hangosabban. It can't be. Nem inném, hogy nem tudom, majd mindjárt kiderül pontosan mi ez a hely. Just a moment. De szerintem nem gyakran járnak erre, tehát hogy ez valami nagyon különleges hely. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Igen, ez egy bank. Vault number 12, I presume. 12-es volt. Gondolom nincs is más. Lemerném fogadni. The key? Kulcs. Your wife's portkey. Oh, yes, of course. Azt adta a felesége. This way, then. A sztori eddig tök jó. Mondjuk nem sokat játszottunk, de... Engem tökre érdekel, hogy most mit melegített meg a felesége meg. After you. Eddig amúgy tényleg nagyon hozza a Harry Potter sztorit meg a világot. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Tartsák a kardjaikat a kocsin belül, hogyha nem akarják elveszteni. Hát igaza van. De jó, és még ezt is... Még itt is utazunk? Ó, te jó ég. Ez kurva jó. Azt a kurva... Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Kurva jó, hogy átfordul a kocsi. Well for power or both could have arranged for such a service. You want to take a breath? A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How did you do? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Ez egy jó nagy bank. Hát itt nem csak egy vault van. Valamiért azt hittem, hogy... Vault number... Még egy rendőr is van. Vault 12. Momentous day. On your way. Ajaj. Ugye a goblinok lázadnak mostanában. És ez szerintem be fog kötni minket. Igen, ez szalad szerintem izé. Aha, ez már nem jó. Az már nem jó. Ó, gyerekek, itt lesz valami. Professor, the armband that guard is wearing is glowing. Jaj, a karperec. A karperec, ami az őrön volt, az is világított ugyanúgy. Csak sötétebben. Ugyanúgy világított a karperece, mint a sárkánynak a... Szóval igen, egy csapatban vannak. Szóval vannak most már gonosz goblinok. Srácok, itt olyan üldözős jelenet lesz szerintem. Amúgy egy ilyen bankban megnéznék tényleg egy ilyen kocsis. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12. Until today. Nem érzek éven benne. Vault 12. Thank you for your help. Ó, itt bajok lesznek. Ott van valami collectible. Ja, az láda.
Jaj, de jó, nincsen animációja amúgy a ládanyításnak, annyira utálnám. Még azzal is időt kéne pazarolni. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Mi van? Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be Szóval a something. törpének az volt megadva infónak, hogy ha egyszer is kinyitja ezt a vaultot, utána be kell zárnia, tehát rá a kell revealing zárnia. charm. No time like the present. Kérdés, hogy Let's see kiintézte what ezt we're így. missing, shall we? Ready your wand and focus. Mi van? Send your stand within guidance. Mi van? Mi van? Ó, te jó ég. Kurva jó. Revelio. Revelio. There. I saw something. Move a bit closer and try again. Ez de furcsa bakker. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Hoppá. Lumos! Azt a rohadt This ember. is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. Nincs magyar There will be felirata. no disapparating if things go poorly. Csak a Sony csinál mostanában magyar feliratos játékokat sajnos. Mondta, hogy ez nem egy hétköznapi volt, és hogy innen el kell nyernünk a kijutásnak az örömét, vagy nem tudom mi a franc, vagy fordítsam ezt magyarul, nem vagyok a legjobb I see fordító. something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Most a padló ég ugyanúgy, meg ez zenél is. Wow. Lumos! What happened? Az mi? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. De az ott ki? You seem to have caused the floor to change. Igen, megváltozott a That padló. statue. És ott van egy szobor. What statue? Ő semmit I nem see lát. some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Nem tudom valahogy ezt felvarázsolni? Igen, egy csávó, aki beleszórja a kardját a földbe. De ez a... Ja, reveals! I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Ja, tényleg, nem. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. A professzor után... Perhaps you should cast Lumos. A professzor után forog a izé. Ez a varázslás, ez fura. Na, megvan a Lumos. R2... Lumos! Well done. Now the Ah, tudok reflection's világítani. turning towards me. Jaj! It does follow the light. Jaj, a fény után fordul, nem a professzor után. Új. Jaj! Jó, hogy mi lett volna azt, na, elrontom. Még alját hozzá. De jó, Alice, te úristen! Ez az harc van! Jaj!
És a fény itt ér valamit? Vagy ne tudjon! Nem nagyon mondta el a játék amúgy. Jó lesz a szárdom. Reveal your object to reveal the way forward. Perform incoming... Mi? Mit kell csinálni? Ja! Ja, értem, jó! Felrizni kell. Kicsit hülye a játéknak az oktatási rendszere. Ja, megyek. Professor! Ez a játék eddig nagyon jó. Professor, where are you? This isn't good. Ez kurva jó. Annyira tetszik, hogy itt... What's happening? Valami mutatja az utat. Na, a professzor meg eltűnt, fasza. Kíváncsi leszek, mi lesz. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Revelio. I suppose I'm on my own this time. De most több van, nem? It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Hát ez nagyon durva. Ja, de lehet blokkolni, jó van. Hold again during prefix to send a message with a prefix. Aha, jó. Ez jó lesz. Hát nem látok rá, hogy mindegy elére, mert... Au! Látod, mit te bejönnek? Au, ezt nem láttam. Mennyi hírt tudok olyan először? Hú, ez a játék nehéz lesz. Hát tudok sprintelni, király. Nektek hogy tetszik egyébként eddig? Ó, és itt van a... Szerintem már a vége lesz. Wow. De hogy hova lett a professzor, az érdekelne. Elég igényesen van megcsinálva. Ezt jól nézett ki. De hogy hol lett a profi? Ez még egy kulcs. Hát a franc tudja mi ez.
this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. Jaj, itt emlékeket lehet visszanézni. I wonder. Akkor abban van egy emlék? Valakinek az emléke? Lehet, hogy a feleségének van. Follow my lead. Na, ez kicsoda. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created Ezek nagyon régi may be varázslók. impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge. And the responsibility. Szóval ők csinálták a próbákat, hogy ha valaki átmegy ezeken a megpróbáltatásokon, az biztos megérdemli ezt az erőt, meg szóval ők elrejtettek itt valami. Valamilyen. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. Egy ősi mágia. The magic that Miriam had. Tehát a csávó valamiért látja a mágiát, tehát konkrétan látja az erők áramlását, meg ilyesmi, és az volt az a kék fény. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. Igen, és egy olyan erő megtalálására haltak meg a többiek, ami nagyon ősi, nagyon erős. És valaki már akarja szerezni. Someone's coming. Jönnek a izék. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. Ajaj. Was right. Ranrock. Ez Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? Ajaj. No need for that. Ebből baj lesz. Give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to Ezt the meg fogják ölni. Choose your next words wisely. Ezt meg fogják ölni. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. Úgy gondoltam. I have no patience. Neki nem kéne itt lenni. Neki nem kéne itt lenni, ugye, mert nincs joga. Mert nincs neki kulcsa. Where were we? Ezek rohadékok. Not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Mondtam, ez érdekes, hogy egy ilyen főgonoszt hoznak be amúgy. Ki egy goblin, nekem ez nagyon adja. Ja, én is sajnálom. És igazából ő csak azért zárta be ránk az ajtót, mert nem elárult minket, hanem ez volt az utasítás, hogyha kinyitják ezt a voltot. Jönnek segít! Megvédik a tudást, gondolom, hogy kialakítottak ilyen védelmet. Tettük a főgonoszt azért, mert ez nem egy tipikus, hát hogy mondjam. Akkor meg lehet, hogy jó egy főgonosz, mert ő egy goblin, tehát egy kis. Ez azt fogom lenni.
Hú, az majdnem ránk zuhant. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Nem is hatott rá a mágiája, annyira erős ez a goblin. Are we? It can't be. Gondolom Roxford közelében It leszünk már seems most. those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Jaj, a zene. Come. We have a sorting ceremony to get to. Annyira... Gyerekek, eddig annyira jó hangulat van a játéknak, hogy ezt... Eddig tökre megértem, miért kapott ilyen 9. Ott lesz a izémi. De jól néz ki. Mondjuk ez átvezető már. A cutscene, ez nem ingame. Ugye? Vagy ez még lehet, hogy játékon belüli? De ezt... Ez eddig... Ez egy érdekes. Engem is, hogy nagyon teljesen hideg el, hogy egyébként a Harry Potter, ez még így is nagyon durva. Mivel mondjuk nem mondom azt, hogy teljesen hidegen vagy, mert amúgy nagyon szerettem. Megnéztem az összes filmet egyébként, szóval hogy úgy... Csak már úgy kiszerettem belőle, mert annyira rosszak voltak már a legendás állatok. Hallod, azt vágod, mikor lehet itt sötét varázslónak is lenni? I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all the... Sötét varázsló lennél, amúgy én is az akarok lenni. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Jaj. Jaj, menni kell sapkáztatni. Szia! Szia Norbert! Phineas, Nigellus, Black. Nigelius Prepare Black. yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. De rossz hangja van. Ceremony's over. There were complications. Complications? It seems Ja, pont véget ért a now. ceremónia. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. Jaj, de idegesítő. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Most választhatok, hogy melyik házba menjek? Vagy ki fogja sorsolni a... Mik a Harry Potter utánzat? Professor Weasley, we've one more to be sorted. Olyan furcsa, hogy úgy a tanárok mások. Welcome. You're just in time. Have a seat. Figyeljetek a professzor Weasley! Na nézzük, igen. Én is kíváncsi vagyok. Ah, yes. A bit older than the others. Egy kicsit öregebb, mint a többiek, nem? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. A kukaház. Belekerülnek. I can't wait to start classes. I can't wait to explore. Nem lesz szarom a klasszist. Fel akarok fedezni. forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Tök jó. Much can be gleaned by Ez a having játék an volt jó eddig. adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder...
Na mit I érzek? detect something new. A certain sense of... what is it? Érdeklődés, lojálisság, ambíció, ambition. Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Lehet, hogy nem ez kellett volna. Na mindegy. You've recently learned Ez most that you kicsit possess ilyen a izé volt. rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. Slytherin. The sorting cat will take your choice into account when sorting into your house. Known for cunning, ambition and hunger for... Jaj, nem! Inkább egy másik. De most itt választhatok. Mardekáros lettem, az meg. Amúgy igen, nem tudom miért az ambíciót miért keverik össze azzal amúgy, hogy rögtön írséged van. Tehát hatalomra vagy érség. Tehát, hogy na mindegy, értetek. Intelligence, creativity and wit. Ez amúgy befolyásol bármit is? Mardekár a legjobb. Egyébként lehet, hogy megyek a Mardekárba. Szarom. De ez valami hülyeség. Loyalty, hard work. Gryffindor house known for daring, bravery and... I detect a growing sense of ambition, an eagerness. Jó lesz, az leszarom. Legalább sötét varázslók leszünk. You belong in Slytherin! Vagy örülnek. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Nincsen Quidditch? Nem, az idei éven elmarad a Quidditch. It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. De akkor ez most a filmek meg minden után játszódik, vagy nincs is köze a filmekhez? I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Holnap kezdődnek az órák. De szigorú ez a fasz kalap. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? Mi a fasz dumálsz közbe? As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. Na, kedvesnek tűnsz. Lehet, hogy beépített ember vagy a koboldnak. Rá oda kell figyelni. Biztos gonosz. Mindenki gonosz lehet, mindenki beépített ember. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. El fogom felejteni, és itt nem kell jelszót változtatni 2 hónaponként, vagy... Aspiration. Aspirin. De jól néz ki, te jó ég. Ez jó lesz ez a játék. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. Látni akarom egy kicsit az open world-ot. Ja, még órára kell menni, meg ilyesmi. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Öcsém, milyen elkényeztettek vagyunk, még a tanár is elkísért minket, meg minden. Let's go. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Welcome to Hogwarts.
Miket lehet csinálni? Find your common room. És még most sincs izénk ilyen inventory vagy valami? Hát szerintem mindegyik ugyanígy néz ki, tehát hogy hasonló. Kíváncsi vagyok mekkora a Roxford, hogy mennyit lehet belőle bejárni. Majdnem már. Be kell mutatkozni, meg minden. Mondjuk... Ez rohadt jól néz ki, csezd meg. Az ezért mások a házak, mi? Ezért? Miért azért? Tehát különbözőek? Te durva? I suppose. No. Sebastian. Can I help you? Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. Az tök jó egyébként. Mi volt that way to go, poor fellow? Glad you and that figure are all right. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. Indeed. And how did you Szerintem azt mondja Niki. Nem hiszem, hogy a különböző házakról beszél. You just get yourself settled. Mármint úgy alapból, hanem szerintem azt mondja, hogy igen más. What were you reading? Mit olvasol? What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but varázsolni not tanul. exactly what I was looking for. És Norbert, te játszol a játékkal? Soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? The sötét varázslatok. I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Na jó, mert gyerekek között amúgy a párbeszédek már nem olyan... Hát, hogy mondjam, érdekesek. Tudom, csak gondoltam rákérdezek, bocs, meg nem tudhatom, hogy te játszottál vele, érted? De gondoltam rákérdezek, mert kíváncsi voltam, hogy te hova kerültél. Csak azért. Tudom, hogy nem csak én játszom, nyugi. Nem vagyok ilyen izé. Ugh, not going to move there, are you? Imeldo. Watch this. Sakkoznak. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. Na, ő lesz a kisokos. You should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. We had it handled, eh? Mi beszél? Ja, hallottak a sárkányról? Aha, persze, majd te ijesztetted volna el a sárkányt, persze. Aha. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. Most I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Ezt most pofán csapnám, de kurvára, úgy, hogy kirepüljen az ablakon, bazd meg. Meghalt egy ember, hát én eléjesztettem volna a sárkányt. Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Mit tudom én? Én nem ismerem ezt a Harry Potter. Nice meeting you. Én azt hittem, hogy azért lesznek itt normális emberek, az előző az normális volt. I think I heard one.
Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all Ez the vak. chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. Menj már. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Szeretek. Jaj, nem. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. Jaj, nem már, ezt nem tudtam. Ezt nem fogom bírni, ezeket a pofány csapnák. Szabadulnék egy láncfőrészsel, és nem mindegyiket, aki egy kis arrogant célt is mutat. Fú, az a kis csaj, de kurva irritáló volt már az elején. Bületmidom is sikerül. Na, ez rendesnek tűnik. The mermaids often appear outside the camera room. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Kellettek a mardekár. Mindegy, most ide soroltak alap. Igen, ezt nem úgy nem gondoltam. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that. Ezek ki fognak készíteni, ez olyan, mint egy kígyó velem, bazd meg. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along. De izét sem bírtam volna. Tuti a... Mi a izé, amiben a Harry volt? Ott meg tuti mindenki ilyen nagyon happy, meg minden oké, meg barátságerő, meg... El sem bírtam volna amúgy. Na jó, nem biztos, hogy ilyen lett volna a másik, de na mindegy. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Don't be a stranger. Is the new 5th year Slytherin in here? Welcome, stranger. What do you want? Gyerekek, hogy mennyit fogjuk ezt hallgatni? Welcome, stranger. Na, melyik játékból van? Aki nem találja ki, az kap egy egyest tőlem. Nagyon jól néz ki ez a hely. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? That's me. Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning, so that you master all that's expected of a 5th year. You will be wise to take full advantage of Akkor most a gameplay átmegy olvasásba. És tudjátok, hogy kéne olvasni a teljes könyvet? Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Na, kíváncsi vagyok. This way. Ott van valami láda. Ez ilyen stash lesz, vajon? I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. És ez bezáródik? Hogy bezáródik, de jól néz ki. Uramisten! Lehetett változtatni. Megcsináltad a saját... Csinálhatsz trans karaktert is. Bármilyet lehet, bakker. Lány karaktert férfi hanggal. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Revelio. Ez kellett, nem? Vagy ezen kell?
Ó, egy alakváltó vízdémonnak a szobát lehet itt látni, aki Nagy-Britanniába él, és hogy ló formáját veszi fel általában. Ja, és hogy ezt emlegetik úgy, ezt a szörnyet, mint a Loch Nessi szörny. De komoly. Field Guide Challenge only. Aha, ez az experience point. Úristen. Jaj, ez már nagyon sok nekem, hogy felfogjam. Jaj. Úgy de nem szeretem, amikor millió meg egy opciót látok, és... Aha. Mert egyszer csak megértem. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Mekkora lehet amúgy ez a hely? Olyan rossz, hogy nem lehet sprintelni itt még. A szobrok. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Mi van? Ja, ezek fast travel pontok. Értem. Jó. Select the grand case. Mi van? Select the grand staircase. Ja, igen, az ez. Igen. Úristen, gyerekek. Itt nem lesz egyszerű elhelyezkedni ezen a térképen, hogy mi, hol van. És most ide kell mennem? És egy kicsit befoglasson a játék. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Nagyon szép a játék. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross. De én nem arról beszéltem. Ez értető, csak hogy mondom, mekkora lehet maga az iskola, tudod? That should be all for now. És mennyi a felfedezhető terület? Kíváncsi, arra vagyok kíváncsi. Tényleg elvesztettünk cuccokat. What will I learn in charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses Sötét on how to varázslatok defend kivédése, órák. oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for Megjegyzettem már olyan játékkal, amúgy most tényleg érdekelnek a párbeszédek. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain, and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require. Hogsmeade egy brit falu, amiben teljesen csak varázslók élnek. Enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Na jó, menjünk. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack.
My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Me? My suspicion is there more to the story than a search for belongings and... Ooh. I'm afraid there isn't. Oh, we did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field Nagyon jó az a guides játék. Nem tudom, hogy akarunk-e belőle végigjátszást, de... Hát, hogy ebből most ki fogom hagyni. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable. Azt nem tudom, hogy majd rezit azt mindenképpen fogjuk majd live-olni, de azt nem tudom, hogy a Atomic Heartból legyen a... Find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. Nem tudom. De te úgy is ki fogod játszani, hát az úgy leszpoilerezni neked. Szerintem a legtöbb ember akar azzal játszani, szóval... Bazzeg azt hittem, hogy ez egy... It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in nagyon érdekel amúgy. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Az a baj, sokszor szerintem én ezt nagyon nyomnám olyan időpontokban is, amikor nem sokat néznének streamet, tudod így este felé, meg izé. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Nem mondtam túl sokat. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. De biztos, Nicky, nem akarod kipróbálni? As capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guides map? Hát jó, igen. Unfold it and have a look. Beigazad van. Csak félek, hogy nagyon be fog húzni a játék, és néha annyira utálom, amikor rámegy egy stream egy játékra, mert úgy nyomnám este, tudjátok, amikor hazaér az ember. A Dead Space-szel is gyakran volt, hogy úgy nyomtam volna bizonyos időpontokban, de a stream miatt nem lehetett. És úgy, az úgy elrontja egy kicsit a izét, és már sok játékkal volt ilyen. Nem tudom, hogy ennél is ez lesz, hogy mennyire fogom tudni kibírni. Most még amúgy egyelőre jól bírom. De biztos, hogy lennének olyan izék, amikor így leülnek, és így tök jól lenne elővenni, mert most a játékok terén nagyon ki vagyok. Sokan vannak, akik éjjeli bugjuk, ez igaz. Jó, meglátjuk. Az a helyzet, hogy a hangom is nem fáztam meg, de annyira rossz a munkahelyen a klíma, hogy borzasztóan bántja a torkom. Na mi ez? Defense? Na melyik órára menjünk? Ez melyik ez a Charms class? Ez melyik? Ezt most hirtelen nem vágom. Pillanat, srácok, elő kell vennem a fordítót. Ez a bűbáj! Jó, ez a bűbájtan. Melyikre menjünk? Sötét varázslatok kivédése vagy a bűbájtan? Nem azt, melyiken van a csávó, akit mondtak, hogy szeretni fogunk? Ronent mondták, nem?
Ronant mondták, hogy őt kedvelni fogjuk talán. Szerintem is bűbe ejtem. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day mindenképpen ahead. lesz. What with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand, you'll enjoy Mr. Ollivander. Akkor lehet, hogy Atomic Heartból nem lesz. And a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. Félek, hogy az Atomic Heart is hogy fog sikerülni. And pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Atomic Heartból akkor lehet, hogy nem lesz majd. Kíváncsiak, hogyha így nézek, és mozognak a képek, jaj de jó! Kurva jó. Kíváncsiak, hogy még minden mozog. Meg az is mozog a háttérbe. Igen, az ott a sárkány. Repülőkönyv. Na kíváncsi vagyok, hogy ez amúgy nagyon érdekel, hogy maga a varázsiskola, tudjátok mennyire... Az mi a fasz? Kurva jól néz ki, nem is jobb fele jövök. Eddig tetszik? Te is élsz? Te nem. Hogwarts a szellem. Kurva jó. Amúgy én is a lépcsőkre vagyok kíváncsi nagyon. Itt van a faszi. Cica! Cica! Pűr. Használjam a varázslatot? Aha. Jaj, izé... Ó! És ez mit mutat meg? Mennyi minden van itt. Ó, és ez meg nincs. Ó, ezek ilyen alapvarázslat. De menő! Jú, de király. Nézzek körbe. Nagyon nagy ez a hely. Tényleg a térképet? World map! Mondd, azt még nem lehet kijelölni. És ott táncolnak? Két szellem? De jó. Kurva jó. Nagyon jól néz ki amúgy. Várjál, nem ez volt meg. Hopp, itt valami csillogott. Vagy csak felettem csillog, a tükör meg mindig a... Ők nem sok minden van ezeken a szobákon. Ó, ti mit csináltok? Yes, izé! A gyereket egy kicsit leszíttek itt. Ó, itt ki lehet jönni. De jól néz ki, Istenem. Találtunk egy fast travel pontot. Na jó, menjünk órára. Én haladni akarok a sztorival egy kicsit. Jó felé jövök? Ja, jó felé. Jó, 5 perc. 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 5
Aha, azok... Ja, azok csilingelnek! Akkor azokat meg kéne találnom, mi? Na jó, ezeket meg fogom keresgélni szerintem. Lehet, hogyha hazajövök amúgy. Nem lesz live, hanem csak így keresgélek. Az láda? Jaj, de ez kell valami. Valami lock. Na jó, menjünk órára. Érdekel az óra. Hát biztos, hogy lesz. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Nagyon nagy ez a... Ecsém, nagyon nagy ez a hely. De olyan jól néz ki. Minden cicát megsimolgatunk. Jaj, de aranyos! No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight, fight! It's a bold attack! Was the minister a boot or the minister a flack? Stop it, Peeves, you'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. Ez ilyen... rímeket nyomó ilyen bohóc. Na ez idegesítő lesz. Az biztos? Na menjünk. Jaj, szerezni kéne egy barátot. Tuti lesznek itt ellenségeink, nem? Here. Behind you. There is an open seat here. Jaj, de jó, egy normális ember. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Na már válaszolni kell a kérdésre. I am afraid it is too late to study now. Hoppá, nem tudjuk. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Már kíváncsi leszek. Ez amúgy tényleg olyan, mint egy ilyen... Ennek... Ezt tetszik. Mindenki néma az osztályba, igen. Egyébként szerintem nem baj. Ezt tetszik amúgy ez a varázs. Azt tetszik ez a mini játék, ez jó pofa. Tanulunk valami újat. Jaj, de jó. De furcsa akcentusa van. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. Kimegyünk. After me.
Invitto! Csak a neve más, aha. Amúgy tökéletesen jó ez a játék. Tetszik, hogy nem sietik el. Órákra kell járni, meg ilyesmi. Akkoriban amúgy, amikor nagyon benne voltam ebben a Harry Potteres fanságba, akkor egy ilyen játék azért nagyon menő lett volna. Mondjuk akkoriban azok a Harry Potter játékok is nagyon menők voltak, tehát... De jól néz ki. So why don't we have our newest student start us off? És pont mi kezdünk. Hát persze. Most gondoljatok bele, ki kéne várni a tutorialhoz a sort. Tudjátok, például mindenki végigmegy. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you throw them toward you. Excellent. Not to worry. Jaj, el kellett volna engednem? Splendid! Értem. That's it! Na, gyerünk! 50-es lett? Az 50-es. Igen, leesett egyébként, mondta is a csávó. Csak nem fogtam még fel, hogy ez hogy működik. Miss Onai, would you elverem care to őket. give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Na szóval szétverlek. Szétverlek. Clear? Yes, sir. Leúsztatom az övét. Elvileg hátraállítottam, az ön azt jelenti, hogy ügyesebb lesz vajon? Yes! Ahogy van? Ez most sokkal gyorsabb. Esle, húzd le! Aj, picsába! Azt szóval nem merészel megnyerni. Nem tudom lehúzni az övét! Le fogom húzni az övét, bazd meg! Azt meg lehet csinálni! Én le fogom húzni. Le tudom húzni az övét? Azt meg tudom csinálni? Most igazi mardekáros leszek. Gyerünk! Bassza meg! De milyen jó lett volna lelöki. Csak csináld! Bassza meg! És pont nem esett le. Let us make this a bit more interesting, shall we? Csinálom. Új. I think we are well past interesting at this point. No, nem nehéz ez. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Here we go. Lelököm, bazd meg. Ez az, balfasz vagy. Minek örülsz, béna voltál. Hú, de várjál, ez nem olyan egyszerű. Rohagy meg! Azt a kurva! Azt a nagyon kicsentéssel! Meg fogsz... Szétverlek, nacai! Szét leszel ütve. Most sokkal gyorsabban jön a golyó. Ennyi, látod? Látod? Nehezítenek rajta és béna vagy. Látod? Nehezítenek rajta és már béna vagy. Nézd a szemembe. Jó, most nagyon bardekáros vagyok.
Jaj, de gagyi vagy. Ennyi, ez már az enyém. Mondjuk azt nem tudom, hogy... Konkrétan felütött ide nekem egy falat. Ezt hogy a francot csinálni? Mit tudál ez, bazd meg? Azt mondja, hogy egész jól csinálom. Ojjaj. Na, ez hanyas pont lesz? 30-as, nem baj. Nincs valami Fortnite dance? Very good, both of you. Well done. Le lett iskolázva. Hát na. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Annyira azt hittem, hogy ebben ilyen több amúgy lesz kóp. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks. De hogy mondta nekünk, hogy amúgy egész ügyes vagy, amikor már rég megvertük meg jobban ellünk pontokkal. Én is ezt mondanám, ha látnám, hogy vesztésre állok. Jaj, bocsánat. 2 weeks még... That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, Nem úgy normálisnak tűnik ez a csaj. I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou. Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. Ouagadoou művész. But it never seemed to Ouagadougba megy Ouagadouni. Ouagadoou, Ouagadoou. Annyira ügyes az én. Dika vak mit néz. Mountains of the moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick, I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me. This enormous ennek a csajnak ez a tipikus ilyen afrikai angol akcentus, vagy britán, vagy izé. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. Ouagadougou. Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No, not at all. Wizarding magic cast without a wand is just as powerful. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use a word, if you would. If you're so inclined. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly nem gondoltam, hogy mini játékozni fogunk, de... What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Ja, igen. Jogos, jogos. Kettes szintű lettem. Jelöljük be a másik órát is. Mennyi az idő amúgy? 9:45.
Hello there. You're the new student, aren't you? Ja, persze, igen. Jó, egyébként tetszik eddig nagyon a játék. Jó hangulata van. Én valamiért azt hittem amúgy, hogy ez ilyen... Én nem semmit nem néztem erről a játékról, de én tökre azt hittem, hogy ez ilyen... Tudjátok, én többen játszottam, ilyen kooperatív, multiplayeres kicsit. Meg azt hittem, hogy kicsit ilyen MMO-s lesz. Nem gondoltam, hogy ez sztori játék lesz. Hello, pont itt lesz a másik óra. Ó, ez a izé tanterem. Úgy de mocsok. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Tudás. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable Még lenézik a varázsigéket, kik ezek? Especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Na nézzük. Ó, ez az. Jaj, meneküljünk, mert jön a piros fény. Na, ezt tetszeni fog, elverek mindenkit. Földbe döngölök. De nem dert. De ügyes vagyok, tollat reptepek. Now, let's try something a little larger. Csávó majdnem elesett. Let us begin with a basic cast. Mit csináljak? See how the dummy deflected your cast? Meg engem is megsebzett. Cast Levioso first, then the basic cast. Gondolom neki dobjuk valaminek? A surprised opponent is a weak opponent. Levioso. Now the basic cast. Well done. Rohadt jó. Ha, hogy szétcsesztem. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Jaj, ez így elég gyors. Melyik a... Szétbaszol. Seggekbe nyomom a varázsigét. Éna. Megoldottam valahogy. You give as good as you get. Ajjaj, ennek nem fog örülni, mi? I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you.
again. Well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Na, nézzük. Na te ki vagy? Ja, téged vártalak el. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Lealázzuk, hogy ez volt az első. I've dueled enough. Nem alázom le. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an De most... honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Istenem. Nem akartam neki a másikkal beszólni, hogy hátra ne érezze szarul magát, erre rámentem a másik opcióra, és ez pont izé volt. Inkább mondtam volna az igazat. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Lassan abba kell ezt hagyni. Till next time. Annyira még nem indult be a sztori meg a játék, de mindenképpen nagyon jó eddig. Valószínűleg ma már nem fogjuk tudni megnézni ezt a részét, hogy... Na most hol van? Most mit kell csinálnom? A Shield... Speak with Lucian Brattleby? Ja igen, oda küldött a csávó. De ő hol van? Valami tornyot mondott, nem?